A szabadkai üzemben 503 dolgozót foglalkoztató Tatra Vagonka Bratsztvo gyárban évente nagyjából 400 vagon készül. Emellett tehervagonok és alkatrészeik javításával is foglalkoznak. Az új gyárcsarnok megnyitásával tovább nőhet az üzleti tevékenység és további munkahelyek nyílhatnak. Az európai piac kiemelt szereplőjéről van szó, akik a szerb piacban is látnak potenciált, emelte ki az átadón Adriana Mesarović gazdasági miniszter. Za sada su 100% izvozno orijentisana kompanija koja svakako vidi potencijal i na našem tržištu, imajući u vidu ubrzanu modernizaciju naše zemlje i puno prostora da mogu da izvrše plasman svojih roba. Naravno, država će im biti jedan pouzdan partner u budućoj saradnji. Mi smo u prethodnom periodu i podržali ovu investiciju i za nas je ovo negde posebno važno imajući u vidu da upravo ova kompanija ima jedan direktan uticaj na rast našeg GDP-a. Vladimir Sedlak, a Tatra Vagonka Bratsztvo Kft. Igazgatója kiemelte, nem csak egy egyszerű átadóról beszélünk, hiszen a gyár az ország egyik nagyon fontos gazdasági képviselője, ez pedig szavai szerint az elnyert támogatás mértéke is jelzi. Ovdje bilo preinvestirano nešto preko 16 milijuna eura. 113 milijuna eura bilo najavljeno kroz razvojnu agenciju u Srbiju i podrška bila je 25% za ove investicije. Što se tiče dimenzije nekih, ovdje je sad novih preko 9.000 metrov kvadratnih. Az új csarnok lehetőséget biztosít arra is, hogy ezentúl konténerszállító vagonok is készüljenek a szlovákiai székhelyű Tatra Vagonka szabadkai leányvállalatában.